Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves gyerekek, vendégeink, nagy tisztelettel és még nagyobb szeretettel köszöntök mindenkit itt Lozsántán, a sportközpont alapkör letétele alkalmából. Engedjék meg, hogy külön köszöntsem a Kontrát Károly országgyűlési képviselőnket. Lát kívánok, hajrá Almári! Hács Attilát, a Balaton-Almári Sportegyesület elnökét. Kis Viktort, a sportközpont tervezőjét. Fülöp Tamás urat, a kivitelezőcég. Néhány évvel ezelőtt az egyesület vezetősége néhány szülővel együtt megkeresett engem, és arra kért, hogy gondolkodjunk együtt, hogy mit lehetne csinálni, hogyan lehetne azt a gondot megszüntetni, hogy gyakorlatilag a Balaton partján levő sportpálya néhány hónapig használható, csak az évből néhány hónapig használható, hiszen tudjuk jól, amikor esik az eső, akkor több hétig nem lehet rámenni, több mérkőzés is elmaradt, vagy kénytelenek voltak idegenben játszani a hazai mérkőzésüket. Elég sokat lobbiztunk, még nem elérkezett az idei év februárja, amikor is a kormányfrakció itt tartotta a szállodában az ülését, és akkor miniszterelnök úrhoz fordultunk azzal a kéréssel, hogy segítsen, és lám alig, hogy befejeződött a frakció ülés, már is egy sajtótájékoztató keretében be is tudtuk jelenteni, hogy 681 millió forint visszanemtérítendő támogatást nyert Balaton-Almári Városi Önkormányzata a sportközpont megépítésére, és így már lehetővé vált az, hogy tulajdonképpen egy durván egy év múlva reméljük, itt állhatunk majd az avatásán. A 681 millió forint mellett mintegy 163 millió forint támogatás és 152 millió forint Balaton-Almári Város saját forrása teszi ki a projektet, így 997 millió, tehát majdnem 1 milliárd forint lesz a beruházás értéke. Én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, tervezőknek, önkormányzati szakembereknek, műszaki vezetőnek és mindenkinek, szülőknek, egyesületnek, és elnézést, akik most a felsorolásból kihagyok, mindenkinek, hogy most itt állhatunk, és hát mondom még egyszer, remélem alig több, mint egy év múlva viszont már az avatásán büszkélkedhetünk. Ennyit szerettem volna elmondani bevezetőképpen, és még egyszer szeretném megköszönni Magyarország kormányának a nagyfokú támogatását, és dr. Kontrát Károly országgyűlési képviselőnknek is a sok segítséget, amit ehhez a forráshoz nyújtott. És akkor most szeretném átadni a szót Ács Attila VSE elnöknek, hogy ő is szóljon néhány szót. Jó napot kívánok, nagy tisztelettel köszöntök mindenkinek, sajtó képviselőit. És nagy dolog ez az egyesületünk életében ez a mai nap, hiszen letesszük annak a gyönyörű sportközpontnak az alapkövét, amit 3,5 évvel ezelőtt álmodtunk meg. Kicsit bátrabb voltunk, de én úgy gondolom, hogy ez a sok-sok munka megérte, hogy dolgoztunk rajta, hogy ma itt állunk, és ahogy a polgármester úr is elmondta, egy év múlva, 12-13 év múlva, hónap múlva birtokba vehetik
az almádi labdarúgók, a több mint 200 sportoló és nagy részében gyermek, utánpótláskorú játékos ezt a csodát, mert én így hívom, ami úgy gondolom, hogy Balaton-almádi étköve és a Veszprém megyei labdarúgás étköve is lesz. Aki a terveket ismeri és látta, tényleg egy nagyon-nagyon korszerű, szép pálya, illetve öltözőépület fog itt megépülni. Bízom Fülöp Tamás kivitelezőbe és a hozzáértésébe. Én láttam nagyon sok munkáját, pályáját, öltözőépületét, én biztos vagyok benne, hogy ami a tervező asztalon, Kis Viktor asztalán megszületett, az itt meg is fog valósulni. Polgármester úr itt már köszönetet mondott, de én is szeretném megköszönni Kis Viktornak áldozatos munkáját, aki tényleg 3,5 év alatt mellettem volt, és nagyon sok mindent sikerült vele végrehajtani. Köszönöm szépen a polgármester úrnak is a segítséget, és természetesen én is hadd köszönjem meg most is Dr. Konrád Károly úr segítségét, mert nélküle nem állhatnánk itt, és én egy külön tapsot én szeretnék kérni a gyerekektől. Mert tényleg ez egy nagyon nagy dolog, kiráz a hideg is, és én bízom benne, hogy tényleg egy év múlva itt játszhatjuk már a bajnoki mérkőzéseket, itt tudunk edzeni, és ahogy képviselő is szokta mondani, hajrá Almádi, hajrá BS-e. Köszönöm szépen! És akkor megkérem Kis Viktor tervezőjét, hogy röviden mutassa be a projektet. Nagyon nagy tisztelettel szeretnék köszönteni minden résztvevőt. Alapvetően az előttem szólók már mindent elmondtak a sportközpontról. Én röviden bemutatnám, hogy ez alapvetően hogy is fog működni. És talán azzal kezdeném, hogy ugyan most nagyon nehéz elképzelni, de a sportközpontot azt a Városgondnokság melletti Murvás útról fogjuk megközelíteni, természetesen gyönyörű aszfaltos út lesz jártával, biztonságos közlekedéssel. A gyerekek mögött látható kék acélhíd helyett egy korszerű buszok és személyautók áthaladását is biztonságosan meghaladó vasbetonhidat terveztünk, és gyakorlatilag a feltáró út az a gázfogadótól körbe a fák mögött fog megvalósulni, és nagyszerűleg annál a Facsoportnál, illetve Cserjel Bokros csapatnál ott lesz az öltöző épület, ami nem csak hogy egy szép, de egy kisvárosi csapatnak hosszú távon megoldást biztosító, esztétikus, minden igényt kielégítő, korszerű, hőszivattyús rendszerrel működő, napelemmel felruházott energiatakarékos épület ilyen fog megvalósulni. És ugye a lelke az egésznek ugye az a két pálya, a két egy nagyméretű műtüves pálya, ami tulajdonképpen tőlünk balra a munkagépektől arra felé ott irányba fog kelet-nyugati tengellyel megvalósulni, és a center pályának hívott élőfüzes pálya pedig az ott látható személygépkocsik mögött észak-dél irányú hossztengellyel lesz megvalósítva. Mindkét pálya villanyfényes megvilágítással fog rendelkezni, és minden igényt ki fog elégíteni, ami a jelenlegi technikai adottságok és anyagi lehetőségeknek megfelelő lehet. Még egy szót a műfüves pályáról. Nagyon-nagyon kevés olyan pálya van ma Magyarországon, ami remélhetőleg egy év múlva Balaton-Almádi Sportegyesületnek a használatában lesz. A műfüves pálya az parafa töltésű műfüves pálya lesz, ami sokkal korszerű, környezetbarát és modern technikát képez jelen pillanatban műtüves technológiában. Egy pár szót szeretnék még mondani az ütemezésről, hogy többször elhangzott, hogy remélhetőleg egy év múlva ilyenkor már egy kézsport központ területén fogunk állni, és már azt fogjuk bemutatni. De alapvetően az elképzelés szerint, ami természetesen időjárás és más egyéb műszaki problémák befolyásolhatnak, de alapvetően az elképzelés szerint
az idei év végére az öltözőépület és a nagytömegű földmunka kerül elvégzésre. Az öltözőépület szerkezet készentető aláhozva, és a jövő tavaszi nyári munkáknál lesz az egyéb kiegészítő szerkezetek, pályák megvalósítása. Az elképzelés szerint jövő év őszén lesz arra lehetőség, hogy a gyerekek, illetve a gazdonalmani sportegyesület minden csapata használatot tudja venni a központot. Köszönöm szépen! Most pedig csak a Kozár Károlyulat kérem meg, hogy osszam meg velünk gondolatait. Jó napot kívánok, jó időt, jó egészséget, kedves almáriak, kedves sportolók, polgármester úr, elnök úr, mérnök úr, igazgató úr, hölgyeim és uraim, képviselő urak és hölgyek. Mindenkit nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök ezen a mai ünnepnapon. Számomra is egy álom valóra válásának a pillanatában vagyunk, hiszen egy összefogás eredményeként vagyunk itt. Ugye, hogy az előttem szólók mondták, hogy a sportegyesület, az önkormányzat, az almáriak, a képviselő, a kormány, Magyarország kormánya összefogásának eredményeképpen teremtettük meg közösen együtt annak a lehetőségét, hogy ez a reményeink szerint csodálatos sportközpont itt elkészülhet. Erre Almádiba nagy igény van, hiszen 12 labdarúgó csapat van, 7 felnőtt és 10 utánpótlás csapat, több mint 200 játékos. Megmondanak az elnök úr, igazolt játékosa van a Balaton-Almádi Sportegyesületnek, és nagyon sokan szeretik itt a futballt, a felnőttek, a közönség, több ezer ember örül ma annak reményeink szerint, hogy itt lehetünk és le tudjuk tenni ennek a csodálatos sportközpontnak az alapkövét. Én úgy gondolom, hogy ez egy jó döntés volt, és azt bizonyítja, hogy az almádiak számíthatnak meg a kormányának, meg az országgyűlési képviselőjének támogatására, hiszen ha én visszagondolok, akkor engem egy sokat fogadóan kerettek meg az elnök úr, mérnök úr, meg a sportegyesület vezetői, hogy segítsek, ez néhány évvel ezelőtt, talán 2016-ban, onnan indult ez a közös munka, és most itt állunk, hogy szerződő kivitelezője van a beruházásnak, megvan a teljes forrás, szükséges pénzügyi feltételek biztosítottak, és remélem, hogy ugye, ahogy az előttem szólók mondták, határidőre, jó minőségben elkészül ez a pálya, és itt lehetünk majd a stadion avatón, vagy a pálya avatón, és mindenkinek egy szép pillanatot okozunk, és reméljük, hogy az almádi sportegyesület játékosai pedig élvezik ezt a gyönyörű központot jó eredményekkel, szép sikerrel, mert azt gondolom, hogy én ezt korábban is elmondtam, hogy a játék a legszebb kommunikáció az emberek között, és ennek a játéknak a tere megnyílhat itt Balaton-Almádiba, ennek a új sportközpontnak a átadásával. Engedjék meg, hogy én egy ember kiemeljek, az pedig Keszi János képviselő, vagy polgármester úr, aki nagyon sokat tett az elnök úrral, a mérnök úrral együtt annak érdekében, hogy ez a beruházás elindulhasson. Ő vállára vett ennek a programnak, ennek a beruházásnak, ennek a sportközpontnak a tervét, és az önkormányzat előtt teljes mértékben támogatta végig, és ő pedig úgy mondják, hogy hajtotta ki ebből a programból valóság legyen. Én köszönöm neki, de köszönöm elnök úrnak, Ács Attila elnök úrnak, a mérnök úrnak. Remélem, hogy meg tudom köszönni az igazgatónak is. Most még neki nem tudom megköszönni, de majd remélem, hogy meg tudom köszönni, hogy szép minőségben fölépítik ezt a központot, és valamennyiünk örömére szolgál. Én magam is nagyon szeretem a focit, és ma már ritkábban szállok be játszani, de szurkolok a Balaton-Almádi Sportegyesületnek, szurkolok az utánpótlás és a felnőtt csapatnak, meg szurkolok a magyar csapatnak is, és reméljük, hogy sok szép élményt tudtok itt szerezni, elsősorban magatoknak, családotoknak, szüleiteknek, a szurkolóknak és mindenkinek, aki a focit szereti. Én ezen gondolatok jegyében még egyszer ebben a gyönyörű időben, ezen a gyönyörű szép helyen, és hogy erről nem esett szó, hogy ez a lozsántai pálya, ez a Balaton-Almádi egyik, meg a környék egyik legszebb helye külgazdilag is, egy gyönyörű, ha megnézzünk ebbe az irányba, de ha Balaton felé is nézünk, hogy meglátjuk, hogy ha elkészül, hogy milyen szép helyen tudtok ki majd játszani. Én köszönöm szépen
az együttműködés, köszönjük szépen az összefogást. Én azt tudom ígérni, hogy, ezzel az én munkám nem fejeződik be, hanem figyelemmel fogom kísérni a, programokkal, elnökúrral, mérnökúrral, kivitelezővel. El fogunk látogatni rendszeresen ide, hogy megnézzük, hogy hol tart, és erről majd tudósítjuk az almádiakat, hogy hol tart a beruházás, milyen ütemben hogy alakul a, munka. Én bízom abban, hogy a határidőre tervek szerint kitűnő minőségben elkészül. Köszönöm szépen a figyelmüket, hajrá Almádi, köszönöm szépen. Köszönöm szépen mindenkinek a gondolatait, most pedig az a művelet következik, amiért tulajdonképpen itt vagyunk, az alapkő lemezszárját a csapatok képeivel. Egy mai keltezésű napló, a Veszprém megyei napló újságját, határozati javaslatot a, az építkezésről, kivitelezésről, illetve egy kisebb tervlapot. Ezt higgyék el nekem, hogy benne van, de nem arra kértem, hogy előtte tegyük bele, mert én már mondtam több ilyen alapkörletételem, ahol mulatságos volt, hogy piszkolták bele a keskeny kapszulába, de nem mindig sikerült, úgyhogy lehetjük, ezt pedig most fogjuk letenni ide. Van bőven. Simike is fogja. Köszönjük szépen mindenkinek a részét. Ezzel a hivatalos része véget ért a kis ünnepségünknek. Van, nem az a zsebedből vekérkezett. Szuper! Köszönete tartozik Almádi városa az ön közbejárásának. Sokat kellett lobbizni? Én azért tudtam eredményesen lobbizni, mert egy összefogás alakult ki, hiszen az almádiak, az Almádi Sportegyesület és az Almádi Önkormányzat kérte a segítségünket, kérte, hogy országgyűlési képviselőként járják el a kormánynál, hogy támogassa ezt a nagyon fontos programot, és ezért azt mondhatom, hogy nem volt nehéz dolgom. Én magam is szeretem a sportot, nagyon szeretem a focit, valamikor én magam is fociztam, most már kevesebbet, de és nagyon fontosnak tartottam, hogy, Almádiban, ahol 12 futballcsapat van, két felnőtt és 10 utánpótláskorú és több mint 200-an fociznak, szóval ez indokolt volt, ez is muníciót jelentett nekem, és mondom, az az erő, ami mögöttünk volt, hogy ezt mindenki támogatta gyakorlatilag. Mit szólt, mint polgármester, amikor először megkereste Ács Attila, illetve megkeresték ezzel az ötlettel? Én hát tulajdonképpen a problémát ismertem, ugye a pálya vizesedését, ez nem volt ismeretlen előttem. Hát ugye ilyen nagy horderő kérdésen az ember mindig egy kicsit megvakarja a buksiját, hogy rendben, szép ötlet, jó ötlet, de ugye ehhez források is kellenek. És már akkor látszódott az MLS-nél, hogy TAO források elnyerésére van lehetőség, amelyet az Egyesület meg is pályázott. 2016-ban is és 2017-ben is a két pályázatra összesen 163 millió forintot nyert az Egyesület, ehhez hozzátettük a mi magunk akkori 30%-át, és akkor kezdett tulajdonképpen az érdemi munka kezdődni, de ugyanakkor azt is láttuk, hogy ebből a pénzből nem lehet megvalósítani az álmunkat, úgyhogy ehhez még jelentősebb, újabb jelentős forrás kell, és akkor kerestük meg dr. Kontrát Károly országgyűlési képviselőt, hogy segítsen, és innentől kezdve azért a folyamat felgyorsult, és hát ennek eredményeképpen
itt állhatunk, hiszen Magyarország kormányától 681 millió forint vissza nem térítendő támogatást nyertünk a projekthez, és az előbb említett 163 millió forinttal, valamint az önkormányzati 152 millió forinttal összeállt a projekt költségvetése. Én is a városban élek, és tudom, hogy a kedélyeket borzolja a régi pályával mi lesz. Van valami elképzelés már, vagy még várni kell? Konkrét elképzelés nincs. Nagyon jól kell sáfárkodnunk vele, hiszen a város legnagyobb vagyona. Én azt gondolom, hogy valamilyen bevételi forrást mindenképpen produkálnia kell annak a területnek, és hát nem kell nagy képzelőerő ahhoz, hogy mondjuk az idegenforgalmi célokat kell, hogy kiszolgálja. De hogy ez konkrétan mi lesz, az a következő testületnek a dolga eldönteni. Megvalósulni látszik végre az álom. Hány éjszakája ment rá? Hát sok éjszakán ment rá, és még hál' Istennek a házasságom is még él és virul. Véletéve a tréfát tényleg nagyon sok munka van ebbe, hogy itt állhatunk, és ezt az alapkőt le tudtuk tenni, és bízunk benne, hogy elmondtuk itt az alapkőletétel előtt, hogy egy év múlva egy nagyon szép, korszerű, minden igény kielégítő pályákon fogunk tudni sportolni, és én bízom benne, hogy hasonló szép eredményekkel, mint például az idei bajnoki esztendőben. Ahogy említette, idén ősszel nagyon szalad az almádi poci csapatainak a szekere. Az új pálya hoz majd még javulást? Én bízom benne, hogy igen. Tehát mindenféleképpen könnyebb lesz elsősorban a téli fél év. Amikor is tudunk hazai környezetbe edzeni, azt tudni kell, hogy az elmúlt években idegenbe kellett a téli fél évet megoldanunk, vagy Füreden, vagy Veszprémbe béreltünk pályákat a felnőtt csapatnak, utánpótlás csapatoknak is, és ez mindenféleképpen egyszerűbb lesz, hogy hazai környezetbe tudunk edzeni, és én bízom benne, hogy még jobban előre tudunk lépni. Tehát a nem titkolt vágy, hogy itt a több mint 150 gyermekkel picit merészebb álmokat is szövögetünk. Én már az edző kollégákkal beszéltem, hogy bizonyos korosztályokat akár kiemelt bajnokságokba is tudunk majd szerepeltetni. Terveken még van, de egyébként át kell erre.